Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a Roku ZSSK 750-183-as pályaszámú Búvár Bece nevű mozdonyának H0 építési nagyságú gyári digitális hangos modelljét mutatom be nektek röviden. Pár szó a mozdony eredetiéről. A Búvár Bece nevű, eredetileg 478.3-as sorozatszámú mozdonyok 1968 és 77 között készültek a CSD részére. A CKD összesen 408 darabot épített ez idő alatt az 1325 kW teljesítményű 100 km/h maximális sebességű dízel villamos mozdonyokból. A 90-es évek elején 163 darab mozdony át lett építve, ekkor kaptak ezek a gépek az eredeti gőzfűtés helyett villamos vonatfűtést, illetve számos más ponton is módosításokat végeztek ezeken a mozdonyokon, amik ekkor a 750-es sorozatszámot kapták az új sorozatszámozási rendszerben. A modellezett mozdony is a 750-es széria tagja, 1974-ben vette állományba a CSD, majd Csehszlovákia szétválása után a szlovákokhoz került, ahol jelenleg is aktívan szolgál az ESSK-nál, Érsekújvári honállomással. A Roku a mozdony jelenlegi 6. korszakos állapotát modellezte le. És most nézzük meg a modellt. A szokásos Roku dobozban találjuk a búvárt, amiből kivéve egy majdnem készre szerelt modell tárul a szemünk elé. Amennyiben megelégszünk a kétoldali vontatással, szerelt állapottal, és nem kívánjuk felhelyezni a mellékelt maratott táblákat, akkor a kürtök és egy tetőantenna felszerelése után már is egy menetkész mozdonyunk van. Maga a forma szerintem remekül eltalált, és kézbe véve a gyártótól megszokott minőségi érzetem volt. A főbb méretek pontosak, a típusra jellemző formai sajátosságokat jól leképezte a Roku. Részletek tekintetében sem lehet szerintem panaszunk, nézzük is meg őket egy picit közelebbről. A tetőn áttört szellőző rácsokat és szépen kidolgozott részleteket találunk, a gyártó még a tetőre felvezető kis kapaszkodókat és a szellőző rácsok között futó kapaszkodót is elkészítette természetesen különálló elemként. Külön elem a kis hűtőradiátor és a kürtök is. Emellett megtalálható a tetőn egy kis tetőantenna is. A mozdony oldala karakteres a kerekablakokkal és a bordázott kialakítású oldalfallal. A géptérablakok mögött egyszínű géptérimitációt találunk. Fent középen megtaláljuk a géptér áttört szellőző rácsozatát, oldalt pedig a hűtőzsalug rácsozatát. A vezetőállás feljáró ajtajainál a kapaszkodók külön fém elemek. A főkereten külön elemként vannak elhelyezve az emelési pontok, a vezetőállás feljáró legfelső lépcsője pedig a főkeretbe besüllyesztve került kialakításra. A mozdony homlokfala az, ami miatt a Búvár Bece nevet kapta a mozdony. A jellegzetes, semmivel össze nem téveszthető forma szerintem jól leképzésre került. Fent középen a felső homlok fényszóró, alatta a búvár szemüvegre emlékeztető víztiszta szélvédők, amiken át belátunk a kidolgozott egyszínű vezetőállásra. Az ablaktörlők külön elemként kerültek fel a mozdonyra. A szélvédők alatt elhelyezésre kerültek a kapaszkodók is, az első járótrepni sima felületű, alatta pedig két különálló kapaszkodó található szintén. A melgerenda szépen kidolgozott, rajta találhatóak meg az alsó lámpák, a csavarkapocs és a féktömlők, ezek alatt pedig a típusra jellemző pályakotró bújik meg. A teli pályakotró használatakor fel tudjuk továbbá helyezni a mellékelt fűtési csatlásokat is. A mozdony alján sem spórolt a gyártó. Középen a gázolajtartály és akkuláda, valamint a légtartályok találhatóak meg. Szépen kidolgozott elemek ezek, hűek az eredeti mozdony alatt található berendezésekhez. A forgóváz is jól sikerült, szépen kidolgozott darab, finom rajzolatú elem. Itt a gyártó figyelt arra is, hogy a típus a módosított forgóváz szekrény kapcsolattal legyen ellátva, ahogy az eredeti mozdony is. A modell festése alapvetően jól sikerült, a színek el lettek találva, pontosan leképezte ezt a gyártó. A bonyolult oldalsó villámforma is szépen megjelenítésre került ezek mellett. A gyártó a maszkolásokat alapvetően jól megoldotta a bordázott felületeken is, azonban a szélvédők alatti részen minimális ködölést vettem észre. Az alvász berendezések is festettek, és a pályakotróra is felkerült a zebracsíkos minta. A feliratozás terén a Roku hozta a már megszokott minőséget. Minden kis apró felirat éles, és nem lettek lespórolva sem az alvászberendezések, sem a forgóvász feliratai, piktogramjai. A gyártó ezeket is elhelyezte a mozdonyon, ahogy a vezetőállás feljáró lépcsőinek élei is sárgával kihúzásra kerültek.
A mozdony funkciók tekintetében rendelkezik menetirány szerinti világítással, külön kapcsolható felső fényszóróval, külön kapcsolható zárfényekkel és tolatófénnyel. Vezetőfülke világítás azonban sajnos nincs. A kaszni könnyen leemelhető, ekkor elénk tárul a mozdony belseje. Középen a Plux 22-es nyáklap található a gyári CIMO hangdekóderrel, az egyik oldalon a dupla kocka hangszóró, míg a másik oldalon pedig egy powerpack található. A nyák alatt van a lendítőkerékkel ellátott motor, ami kardánokon keresztül hajt ki a forgóvázakba. Mind a 4 tengely hajtott, egy tengelyen pedig 2 oldalt tabatógyűrű található. A mozdony különösebb gond nélkül megbirkózott 6-7 kerékáramszedős személykocsival a 3%-os emelkedőn a terepasztalomon. A mozdony a pályán egyébként szépen egyenletesen fut, imbolygásnak, szitálásnak nyoma sincs, a kerekek centrikusak, a motor egyenletes sebességgel mozgatja a gépet minden sebességen. A lassú menet példás, és már egészen kis sebességen is megfelelő vonóereje van a mozdonynak. A búvár rendelkezik közelkapcsoló kinematikával, ami mind a fecskefarkas, mind az univerzális kapcsolót használva szépen teszi a dolgát. Egyenesben összehúz, ívekben pedig kellő távolságra eltartja még a hosszabb kocsikat is, biztonsággal használható, a gyártó által írt 360 mm-es ívsugárig mind húzott, mind tolt üzemmódba. A mozdony gyári hangos, CIMO hangdekóderrel van ellátva, hallgassuk meg most ezt a hanganyagot. A modellezett pályaszámú mozdony az Érsekújvári fűtőház kötelékéhez tartozik, elsősorban személyvonatok továbbítására használják, a terepasztalunkon így leginkább szlovák 6. korszakos témába illik bele, de ha eltekintünk a pályaszámtól, cipőkanállal akár egy Uprin nemzetközi gyors élére is befogható, ezzel a vonattal 2007-es megszűnéséig ugyanis búvárok jártak be egészen 60-ig és vissza a 81-es vasútvonalon. Ha már búvár, akkor megemlíteném, hogy járt nálam korábban egy CD verzió is a mozdonyból. Formailag és beltartalmilag az a modell is a most bemutatott ZSSK verzióval megegyező kivitelű volt. A 754 046-os pályaszámú mozdony elsősorban festésben és feliratozásban tér el az ZSSK társától.
A CD mozdonynak nincsen hazai vonatkozása, ő cseh belföldi személyszállító vonatok élén dolgozott, de a választott pályaszám egyike volt azoknak a gépeknek, amiket rövid időre bérbe adtak a lengyeleknek az ottani dízelmozdony hiány enyhítésére. A Rokó emiatt a mozdonyhoz mellékelt még plusz táblákat és opcionálisan felragasztható vizes matricákat PKP IC logóval. Így mind cseh, mind lengyel témába elsüthető gépről van szó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!